Kedves testvérek! Ti, akik Isten akarata szerint jó és balsósban, felfoghatatlan szent házasságban éltek, most a jó Istennek hálát adva újítsátok meg egymásnak te szent ígéreteket. Az egyház nevében kérdezlek titeket. Akartok-e sírig tartó hűségben és egymás segítő szeretetben élni továbbra is Isten segítségével? Akartok-e, mint a világ világosság, titetekről és a felfoghatatlan szent házasságról jó példát adni a világnak Isten segítségével? Akarjátok-e, mint a házasság kötéskor és gyermekeitek megkeresztelésekor ígértétek, gyermekeiteket és a rátok bízott unokákat Isten félelmében és az emberek iránti szeretetben nevelni és segíteni? Isten kegyelme segítsen titeket, hogy esküvel tett ígéreteteket, amint azt most ünnepélyesen megújítottátok, mindvégig megtartjátok, és a hűségeseknek ígért örök élet jutalmát elnyerjétek Istentől, az Atyától, ami Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Kedves házastársak! Isten az Anya Szent Egyház és Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt örök hűséget esküdtetek egykor egymásnak. A házas élet sok kegyelmének betetőzése ez a mai nap. Szívetek tele van hálát Isten iránt, az elmúlt évek öröme és ajándékaira miatt. Ő áll mellettetek a szenvedésben is. A hűséghez ő adja az erőt. Szeressétek továbbra is Isten, ő legyen legfőbb kincsetek és végső célunk. Ne csak időben, hanem lelkületben is jussatok egyre közelebb hozzá, hogy egykor, mint hűséges szolgáit fogadhasson titeket az örök élet ajándékával. Szeressétek továbbra is egymást, éljetek békességben és egyetértésben. Egymás gyengeségeit viseljétek kölcsönös türelemmel. Hordozzátok közösen az élet terheit, ezzel is gyűjtsetek magatoknak kincseket, melyeket a moly ellen pusztít és a rozsda meg nem emész. Ti pedig az ünneplő házaspárok, gyermekei, unokái, kedves hozzátartozók, barátok, rokonok, szeressétek és tiszteljétek őket, könnyítsétek meg életüket, kíméljétek őket a keserűségtől és legyetek hálások mindazért, amit gyöngéd és áldozatos szeretetükben rátok pazaroltak. Éljetek úgy, hogy örömük teljék bennetek, és büszkeséggel tekintsetek rátok mindenkor. Uram, hallgass meg könyörgésünket, és kiáltásunk jusson elé. Mindenható örök Isten, te ajándékoztad meg híveidet a munkás élet kegyelmével. Add meg e házas pároknak, hogy gondolattal és cselekedettel mindig a jóra törekedjenek, csak benned bízzanak. Halmozd el kegyelmed ajándékaival őket, hogy az egymás iránti szeretetet megőrizzék, és a földi élet után hozzád az örök életre jussanak, Krisztus, ami Urunk által. Mindenható irgalmas Isten, a te akaratodtól függnek életünk percei. Te őrizted meg, és tartottad meg melletted álló testvéreinket a házasság szentségében. Sokasítsd meg irántuk irgalmadat, és engedd, hogy oltalmad alatt továbbra is áldják szent nevedet, amely áldott mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek. És az áldjon meg benneteket az Atya Isten, őrizzen meg Jézus Krisztus, világosítson meg a Szentlélek. Amen. Tekintsen le rátok jóságosan az Úr, és könyörüljön rajtatok. Forduljon felétek kegyesen, és adjon nektek békességet életetek minden napján. Amen. Halmozzon el az ég minden áldásával, adja meg nektek bűneitek bocsánatát, hogy részetek legyen az örök boldogságban mindörökkön örökké. És titeket mindnyájatokat, akik itt együtt vagytok, áldjon meg a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Menjetek békével!